Na Te is szevasztok srácok és lányok, mai videóban itt vagyunk, hát Rivals-ben, hogy látjátok. És 2v2-zni fogunk. először 1v1, Hát de először utána 1v1 2v2. melegítésnek, aztán meg Ne 2v2. zsáljunk. Várjál. Ugye. Knife, jó van. Knife. Én már rég játszottam Knife-ot, de assaultozni szoktam mostanában. Én kurva régen játszottam már csak a játékkal is. Tegnap? Dehogy. Jaj de. Amúgy tegnap az milyen volt? Mi úgy nézett ki? Hogy? Az egész Rivals. A régi, az komoly. Ha? Nem tudom. Pedig látod, hogy máshogy nézett ki? Nem, én arra sem emlékszem, hogy tegnap játszottunk. Nekem a tegnapi az megállt. A tegnapi történtek, tudod, az így megállította az agyamat. Mi törje? Passzomat, hogy nem bírom megcsinálni. Azt a kurva. Mi a fasz? Biztos, hogy biztos, hogy nem Kenzi játszik? Nem. Még nem. De majd amúgy láttad, amit kiraktam, és nem jelölted meg. Bazd meg. Majd kellenének klippeket. Na, kellene klippeket csinálni. Bazd meg. Csak az nem olyan könnyű a klippeket megcsinálni. Ja, azt hittem, hogy már elcsúsztál mögöttem. Jó. Faszomat! Geci. All for the best. Tényleg Kenzi játszik. De hogy... A fasz nem. De a kurva anyát faszát. Na Balázska, tudod? Jó van, csak faszom, ez a szar nem csúszik. De! Geci. Az sikerült. Faszomat. Remélem benne lesz a videóba. Nem, pont a tabot megnyomtam. Az meg Balázska. Fasz, de! Faszom. Geci. De a kurva szádat! Mondjál, milyen klippet nyomtam, azt remélem azért visszanézzük. Ezután assaultozunk egyet. Nem, ezután megyünk kettő, igen. Faszomat! Öljé meg, geci, de a valóságban faszom. Umora. Azt komoly. Behozzuk azt, behozzuk. Be kell melegedni. Én láttam amúgy ezt a klippet, amit most megcsináltál rajtam. De a kurva szádat! Geci. Faszomat. Mi? Na mindegy. Most mit csinálunk? Még bemelegítünk? Assault. Assza? Jó van. Alaploadout. Kasszát hozhatok? Nem.
Ezt szeretem pedig. Én is, de most alaploadouttal. Kurva anyádat. Jaj, nem knife. Faszomat. Jó van, gyere, öljél meg, mert amúgy is fejlődtem a szával. Jó van az. Ja, hogy... Én is néztem videókat. Nehogy azt hidd már. Várjál már, hanyas a szenzim? Nekem kurva nagy amúgy. 105, leveszem 70-re, hát így. Vará! Hanyas a szenzid? 115, ha jól tudom. Azt a kurva. Én botot használok amúgy. Hagyjuk már. Jaj. Mondom le, én botozlak. De kassa kéne ide, bakker. Igen, az jöhetne azért tényleg. Majd a 2v2-ben. Faszom. Szar az én bot! Szar, de falon át lősz, geci! Kaptad a 75-öt? Persze, hogy kaptam. Jó, ez De bazd meg! He. Tényleg nem én játszok. Bazd meg. Én Kaptad? kidobtam a... Nem. Kidobtam a izét. De majdnem belementem a izétbe. Szarodba. Hogy reloadoljak? Ne legyél igga. De mi a fasz? Mondtam, hogy fejlődtem én is. Nem Hát csak... a Saultba igen. Knife-ba nem. Knife-ban én fejlődtem újra. Igen. Te csak azt hitted, hogy a Saultban nagyon nagyot fejlődtél. Amúgy tényleg fejlődtél abban is, csak... Csak nekem aimbotom van a kezembe. Geci. Itt már nem mentem meg magamat. Az fix. 57 HP-m van neked. Annyi, amennyi. Neked bazd meg. Nekem 49. Buzi! Nekem izére van skinem. Meleg, alulról jön. Azt a kurva. Ez meg, te sokkal jobban fejlődtél asszával, mint. Amúgy nem is nagyon fejlődtem, bro. Jó van. Ott viszont most megsoroztál. 115 HP-m van. Beléd meg még egy HP-t sem adtam. 62 HP. Gyerek az meg még kb. 100 fölött van. Gyere, geci. Geci. Mi van úgy bedugva, na mindegy. Buzi! Jó, most már tudjuk. 18. Jó van, te 26-ot kaptál, vagy mennyit? 19 egészet. Huszonhat. Hát innen már nem mentem meg ezt a meccset. De kurva nem bírtam rád dobni, te pöcs! Na. Szóval... Faszom, elbasztam. 12, 15. A szátúrról hogy lőtte?
Geci. Nem take ez. Na, mennyi kettő, Menjünk kettő. kettő. Jó, akkor visszaállítom 100 000-esre a szenzit. Azt a kurva. Utolsó Miért? perctől befostam kicsit. Meg kell, hogy mondjam az őszintét. Majdnem visszahoztam, mondjuk. Igen. Nice match volt. Ó, tegnap, hogy 5 órát játszottam Rivals-e. Én nullát. És nézzek, ma 10 level köztünk. Igen. Én tegnap izét játszottam, Driver-t. Azt láttam. Van 4 millióm. Hm. 500 000-ről kezdtem tegnap előtt, és most van 4 millióm. És úgy van Komoly. 4 millióm, hogy beléptem Somának az akjával, és farmoltam. Mert hogy úgy, hogy bementem, 280-as. bementem a izébe, a... Nézd, nekem van ilyenem, Gepler. Aha. Tehát... Jó van, mert pay to win vagy. Faszom! És ez így kasszával már nem olyan. Nincsen az a feelingje, hogy alaploda utazok. Bazd meg az a buzi. Keci! Leénbotoztam a gyereket. Ja, de mégis van fél HP-ja. Mennyi? Fél HP-ja? Hát úgy érte, hogy fele HP-n van. Most már kevesebb, mint, vagy még több, mint neked. Bassza meg! Büdös pay to win. Jó van, geci. Ennyi volt a türelmem. Kis pöcs. Knife-ozik a faszom ezekkel. De kurva anyádat! Bazd meg, két oldalról túrtok. Van, geci. Mit csináljak ezen? Nem baszok azért a gépemre. De akkor is se. Jó van. Engem már felbasztak. De mi a fasz?! Ezt mondom, bazd meg. Csak buziznak. De Jó van. tégdőelezzé. Geci. Hülye kutya. Retkes fasz. Jó, alulról égetem mind a kettőt, jó? Retkes kis geci. Retkes gecik. Tényleg! Ah! Mi? Kutyák! Retkes kutyák! Alulról égetek. Jó. Ha! Take the hell! Mi? Retkes kutyák! Büdös buzik! Haha! Amikor mások pay to win-nek, akkor meg sírtok, kis gecik! Hülye, faszopó gecik! Haha! Ezek most Autisták. égetnek. Autisták! Jó, megöltem az egyiket, Másik az meg fog ölni. De retkes ne félj. fasz! Miért tégdőelezik meg a noob? Semmit nem tudnak. Jó van, akkor robbangatunk? I guess, okay. Gyere csicska! Nekem jobban van. Faszmajmok. Geci. De persze már, bazd meg! Retkes gecik! Ah, Faszomat. Csak ennyit tudtok spammer pöcsök.
Jó, nem kell velük foglalkozni, Balázska. Indítsad azért. Bejöttem a shooting range-be, hogy ne halljam azt a szarjukat. Már A mentek. dueljüket, szerencse, retkes, rákos, büdös kutyák. Van Ja, napi találtam egy kurva jó játékot. Még nincs Spear. Majd ez a 30-as. Na lesz. Csak a 15-ösnél tartok még. Te még ott se. Mondjuk egész nap játszol. Tegnap egész nap játszott. Jó, mondjuk nem már. 9-től hajnalig mondjuk másnál voltam. Jó van, én meg 2-től éjfélig nem voltam itthon. Már hol voltál? Meccsen. Éjfélig tartott. Nem éjfélig tartott, de éjfél körül értünk haza. Jó? Ez van most busz... Hülye kurva! Kurva anyád! Jó van, behozom egyből az izét. Fosok bele. Ó, nem bír eltalálni olyan a mozgásom, tesó. Tudod mi a jó ezzel? Szúrd már le! Jó! Telefonos! Másikat megöljük, utána már ez könnyű. Hallod, de nem az... Láttad, hogy nem bírt úgy lőni, Nem mert bírt lőni, igen. kicsit jó volt a mozgásom. Nem is kicsit. Retkes kutya! Faszfej! Ha-ha! Ja, bazd meg. Tégduelleztem. De hülye vagy. Amúgy Várjál, én meg ezt így fogok menni. retkes kis kutyák. Balázska, menjek ki, vagy játszok így. Googolva? Ha így figyeld. A kurva négeré. Jaj, ne! Autósütös is izel! Shotgunozik. Balázska shotgunozik, csak szólok. Shotgunozzon. Nem, már meg fog ölni. Geci. Igen, az autósütösökben ezért rossz. Mert shotgun. Igen. Na jó, van, hozok egy asszát. Én először assaultot hoztam, de szar volt. De kapják! Nagyon kapja a shotgunos is. Shotgunos döglött. Meghalok. Kurva! 1 HP! Hogy nem volt 1 HP-s? Amikor megölt, akkor még 1 HP-je volt. Vagy a Gappler, figyeld. A Gappler az ezért jó. Grappler. Én marem szétégette a picsámat. Szétégettem. Én is szétégettem. Igaz, hogy slingshottal öltem meg. Itt jön. Oh! Az nice! Ezt gyakoroltam tegnap óta, geci. Az komoly. Na Balázska, akkor lépjünk ki és mutatok egy rohadt jó játékot. Meg egy kicsit beleviszünk, hát beleviszlek téged egy horror játékba, de Az először, jó. nem, jó? Jó. Majd ezzel is játszunk egy fél órát. De várjál, akkor most ebből a videóból köszönjünk ki, és egy De másik videónak. nem. De egy másik videónak a többit. Vagy nem?
Ja, mindegy, szarok be. Nem kell folytassuk, hát bakker. Nekem a nézők itt, na, megkaptam ezeket. Ó, Hol van farmhouse-om? az esküvó játék, ezzel tegnap játszottam, és jó tartok. Nem menjenek tovább, ember már. Na mennyit kapok, öcskös? 851 000, meg is lett a 1 millió. Amukázakon. 1 millió, azt a kurva. Mit kell itt csinálni? Itt, És ez miért tankos játék? ez nem csak tank, van benne Factory, House, Military, Special. Hol lehet eladni? Ja, itt. Mit? Ott lehet eladni. Hamar meg fogod érteni a játék lényegét. Hát én kurvára nem értem. De mi a faszomnak kell farm, hogyha... De úgy bírod gyűjteni a pénzt. Ja, amúgy van már egy faktorim. Na, az jó. Most 1 millió 200 000-re gyűjtek, csak Én is az... hogyha felnőtt leszek, akkor lesz izém. Mi? Mi a faszom ez a hang? Lesz prémiumom. Hm. Amúgy már most is lehetne, hogyha lenne annyi pénz a kártyámon. Csak tegnap elköltöttem. Mire? Nasikra. Hova? Ja, a meccsre. Uh-huh. Komoly. Ne is. Még mit adtak, semmit. Mennyit? Hülye, az 3500 Robux. Te hülye vagy, bazd meg. Nincs kellett volna. Hm. Ezért úgy feljelenteném, de mindegy. Na itt vagyunk, skacok, csak megbeszéltünk valamit. Na itt ez mi, hogy start, Nikó? Mi start? Itt a izénél, Research-nél. Hogy értve? Hát itt ír egy egyest a Research. Jó, most már nem. Na. Amúgy se tudtam volna megmondani, mert nem értettem. Ennyire kevés pénzt ad ez a fasz. Melyikre kell rányomni, hogy sokat adjon? Hogy Sell crops. A sell all crops. Igen. Jó van. Hát eddig nem arra nyomta. De.
Csak bazd meg, 720-at adott 72 darab izéért. Hm. Rohadjon meg. Ebből is bevásárolt. Itt van egy katona. Egy magyar katona. Igen, azok vagy az enyém, vagy még valaki lehet. 100 HP-s. Akkor lehet az enyém. És a amerikaiakat támadta egyedül. És megdöglött. Akkor nem az enyémeim itt, azok itt állnak, ember. Csak gyere el hozzám, és nézd meg, hogy mik vannak itt. Vagy lehet így, amúgy összeszedem az egész bézet. Jaj, az fix nem a tiéd akkor, mert az enyémtől jött. Enyémből jött ki. Ja. Na nézzük az egészet. Ezt meg felszedem, mert vettem még pár cuccot. Na meg ide jössz? Hol? Ide. Itt ugrálok. Nem látlak. Hátad mögött. Itt. Itt vagyok, Ja, Na gyere. Kövess, és nézd meg mennyien vannak. azt a kurva. És még, hogyha leteszem, még lesznek is. Csak így felszedem most az összes cuccot. Nézd mennyi ember van. Mert most máshogy akarom, hogy hátul legyenek a házak elől, meg a... Jó, mindegy, megyek vissza a saját countrymba. No civilians. Nincsenek civilek. Még neked nincsenek tényleg. Faszom, hol lehet civilt venni? Civil, shop. Várja, úgy vagy, shophoz mész. Ide, house, és akkor 150 300 700 3000 7,5 is lehet venni házat, meg billióé. Ja. Fölvásároltam az összes házat. Igen, én is úgy csináltam, hogy legyen házam. Farmhouse-ot, meg a másik fajta house-ot. Nagyobbat, egyel nagyobb házat. Nekem még házak kellenének, ez kell, várják, ezt visszarakom, ezt is, akkor ez kell. Free farm, A faszért nincsenek civilek ennél a 2 farmnál. illake. 3-nál. 3 farmnál nincsenek civilek. Ja, hát azért vegyél ilyen házakat. Jaj, csak még nem rakódtak le a házak. Az összes. Ja. Még épülnek. Workshopok azok nem tudom, hogy hova kerüljenek, gondolom, kerüljenek, akkor így. Autószel. Hülye vagy, meg lehet venni az autót. Mint hogy megbírom venni az autószel. Mennyiért? 100 Robux, meg még a Auto Collect az Nem éri 49. Nem éri meg amúgy, de van Robuxom rá. 172 Robuxom van. Ja, amúgy vegyétek meg a cuccaimat. A leírásban ott lesz a nevem. Ne, ezt már elbasztam. Militarit veszek akkor most.
Hűte. Speciális. Mi a faszomnak kéne speciál? Jó. Itt egy csaj. GRDN. Jó, akkor leteszem a Princess Tower-t, ahogy a Clash Royale írja, vagy mondja. Ja, geci. Na. Itt vannak. Katonáim támadnak téged. Tényleg engem? Aha. Feléd mennek. Majd nézzem. Nézd, itt mennek. Gyere, itt Mi, mennek. ide jönnek? Pont feléd mennek. Várj, majd nézem. Ezt írja amúgy, hogy hova mennek. Ahova irányítottad őket. Én sehova nem irányítottam. Hozzám jönnek, geci. De szerintem nem. Menjünk akkor. De ahol, nem. Ehhez az izéhez. Ja, itt nincsen senki. Akkor igen, hozzád jönnek valószínűleg. Várj, Ne, akkor lehet, ne hogy jöjjenek irányítani. hozzám, mert lehet meghalnak. Hol lehet ezeket a szarokat irányítani? Hát... várjál, mutatom. Na. Hol tartanak? Nem tudom. Gyere a bézethez. Itt van az egy. Nézd, gyere. Igen. Ezt nyom meg az E betűt. Nyom meg az E betűt itt. De itt vagyok, itt, nézd, itt vagyok. És itt nyom meg a E betűt. Hol? Itt. Várj, ez a Harry. Megnézem, mennyibe kerül a privát szerver, jó? Aha. Vagy az lehet sokban, nem tudom. Amúgy jó játék? Nem rossz. Most hány robuxod van? 0. 0. 49 Robux. Ja. Azt hittem, Nem veszed meg? 0. Mi? De nem, az nekem 0, de privát szerver az 49. Nem veszed meg? Ja, mit? Nem. Privátot. Nem. Pedig kéne. Jó, most eladom a izéket. Tudni a faszomért ugatnak itt? Nem hogy ugat itt. Hogy itt. Ezzel, hogy... Nővérem volt. Ezt csinálják. Nővérem. Ja, ők. A izék. Árulók. Ezek az eladó árulók. Ja, hát úgy beszélnek, de hogy miért? Azt nem értem én se. Veszek még house-okat. Egy párat. Houses. Felvásároltam az összes házat. Most tényleg. Aha. Kétszer vettem meg ugyanazt a házat. Mert hogy kettőször kellett refreshelni a shopot. Vagy refreshelődnie a shopnak. Vettem egy villát is. Az jó.
Meg egy pár farmhouse-ot. Jó. Jaj. 171 Robuxom van. Mit vettél meg? Semmit nem vettem. Alapból annyim volt. Nem 174? 171. Mert most kaptam meg nemrég a izét. Ruhákból a... Meg kivesz ruhát. Hát még... Te! Tényleg én. Igen, a izéket. És Az. pont most jött meg? Most jött meg. Ja, Pedig az fa. már geci régen volt. Ez egy hónapja. Ja. Ez már bőven meg volt egy hét. Már 2 is, 3 is, 4 is, 5 is. Bőven meg volt 5 hét is. Simán. Szerintem még több is volt. Veszek pár területet. Menjünk a izét. Mindjárt mondom. A izé játékunkat, tudod, a kedvencünket, a farmosat. Az már nem a kedvencem. Azért, mert több billióm van. Nem, csak már tudod milyen rég játszottam vele, azt már utálom. Én is kurva rég játszottam vele. Pont mint a Steel Brainrottal. Nagyjázzal. Hát ezzel egyszer mersz játszani. Én játszottam egyszer, amikor Benny adott egy Brainrotot. Itt a játékom. Aminek már egy ilyen, Miért te most kiléptél? aha, 2 Tehén. hónapja tervezem, hogy csinálok ezét neki. Az Antvar, az jó volt. De majd mindjárt én is, vagy még játszunk, mindjárt mondom, meddig. Anyá. Na, játszunk mondjuk 30-ig ezt, Ne, 20-ig. akkor 20-ig, és utána megyünk egy horror. Jó. Hát amúgy olyan, mint a pazmafóbia. Tényleg majd arról is lehet videót csinálni. Hát ja, hogyha lenne pazmam. Hát sokkal kevesebbe kerül, mint a Robux. Mennyibe kerül a pazma? Hú, geci. Ja, megnézem. 2 euró 50 cent, ha jól tudom. Na ja, ez mindjárt megnézem mennyi. Az 1000 forint alatt van. De biztos, hogy nem annyi. Mindjárt megnézem. Talált ki hány játékórám, ment, hogy játékidőm van fazmafóbiában. 68 és 66-nak a közepe. 67,4 óra. Várj, mindjárt megkérdezem a ChatGPT-t. Vagy mi a, Igen, én is azt akartam. a Gemini-t megkérdezem. ChatGPT is jó. Vagy a Meta AI-t, vagy akkor mi az? A fazmofóbia. Pazmafóbia mennyibe kerül Steamon? Várj,
Aha. Phasmophobia jelenleg 30%-os kedvezménnyel kapható Steamen, így az ára 13 dollár, kb. 5200 forint. Na, tessék. 5200 forintból nem veszel még csak 1000 robuxot se. Hát a hónaponta kell fizetni, nem? Nem. Tényleg. Egyszer kifizetted tehát onnantól már az a tied. Balázska? Na? Vedd meg. Hát én nem bírom. Miért? Hát mert úgy nem lehet arról a kártya. Azt akarod, hogy vegyem meg neked, vagy mi a fasz? Majd odaadom rá. Látod, én becsületes vagyok, nem úgy, mint tudod ki, akinek vettél. Ő is visszaadta KP-ban, csak 13 kurva 1000 forint. Na. Az kurva sok. De abból most itthon vehettem volna, kiszámolom, 3000 robuxot körülbelül. Mi a faszomé vagyok bedrogozva, geci, hogy ilyen szara kép. Geci. Azért. Hol van? De mi a faszom ez? Itt írja Richards, hogy tehát írja a Richards, hogy na, geci, 2 ilyen szar van. Közben meg nem lehet megvenni. Hát, hogy megüzelni. Megkúrni. Itt. Bandázs. Pénzéhes ez a játék, amúgy. Már. 2000 robuxért lehetne skippelni ezeket a izéket a Richardsben. Ez komoly. Beteg az agyad. Beteg az agyad. Geci. Ezt te tudod legjobban, bazzeg. Egy builder van. Buildert azt hogy lehet venni? Buildert, oda mész a búj, vagy igen a bújhoz, oda a speciál workshop, ha van stockon. 10.000 ropogós forint. Bazd meg, és most költöttem el, nem tudom, hogy mire, de 23 000 volt. Adhattál volna egy kicsi kölcsön. Mi neked mennyit van? 76 000. Na, menj a picsába. Na, 13 000-ért el is adtam. Azt a kutya meg a macska püttyösét. Ja, geci. Bazd meg. Mindig csak ez, amúgy a workshopnál mi a fasz? Ja, mert hogy plusz egy Bakker. Kéne pénzt gyűjtenem, mert alig van helyem lerakni ezeket a... Azt hittem, hogy alig van pénzed. Hát, amúgy alig van, mert a következő videószom, hogy fejlesz, hogy nagyobbak legyenek a... Lejjebb veszem amúgy a hangot. Jaj. Nagyobb legyen a tárcám. Kb. 20 USD, de 13 dollár. Azaz Akciósan 5000. 5000 forint. Az jó. 5000 forintból, hát 7000-ből bírnál venni 1200 robuxot. Az hülye, az nem éri meg. Teljes ár. Tehát 1200 robuxot megveszel azért, hogy aztán egy nappal rá, vagy egy perccel rá elbazd a gecibe.
Amúgy igen. 7000-ért, miközben van itt ez a ez a fazmofóbia, és Ami jó játék. ami jó játék, és geci, azt megveszed 7000 forintért. És az nem Vesz egyszeri, meg. mert hogy egyszeri alkalomból vásárolod meg, és még játszhatsz is vele, és tehát nem baszod el. Szia. Várjál te. Ez Oh. nem olyan, mint a Roblox. Amúgy vedd meg, én meg letöltöm, és akkor játszunk. De nem bírom megvenni. Miért? Ja, nincs elég pénzed Ja. kártyán. Jó, mehetünk a izét. Mi már 20 van. Nem még, de én már meguntam ezt a játékot. Jó, várj, gyors eladom a cuccaimat, megnézem mennyit fogok kapni. Összegyűjtöm a cuccaimat, aztán meg mehetünk játszani ezért. Megnézzük, hogy... kurva kevés. Várja, még 20-ig várunk. 4000 forint körül van. Tényleg? Aha. Ami az írta nem... a ChatGPT nekem. Az nem sok. Nem sok, az nem. 4000 forintot a meccs elején elköltöttek izéjék az én kártyámról. Tudod ki? Hagyjanak meg. Ilyenkor nem szeretem amúgy őket, amikor a pénzemet lopják. Egy 20-ig egy kicsit hátradőlünk. Székemet teljesen hátraengedem. Hátradőlök. Kihúzom a lábtartót. Felteszem a lábamat. Így. Aj. Így. Mit írt? Mindegy. Így el is költöttem a pénzemet, hát akkor én kilépek. És akkor belépek. Én még nem. Én még megvárom a 20-at. Pont a 20-at. Én addig belépek ebbe a jó játékba. Jó. De várjál, meddig lehet amúgy a videót feltölteni? 1 óra. Tényleg? Mert hogy, várjál. Nem, lehet 1 óránál több is sokkal. Jó van. 2 vagy 3 óra hajoltam. Jó van az úgy. Na, 20 van. Gyorsan eladom a cuccokat, és megnézzük mennyit kapok. 17 000, tökéletes. Még gyorsan a research-ot kiresearcholom. Jó, semmit nem bírtam a researchből izélni, úgyhogy... Haj! Demonology. Aha. Geci. A tegnapi videómon csináltam tegnap YouTube-ra egy videót a meccsről. 275 megtekintés. Komoly. 5 feliratkozóval. Még abban a pillanatban, amikor feltöltöttem, akkor volt 24 Na, megtekintés. bejoinoltál?
Akkor ezt fogadd el, amit most küldtem, vagy I can teach. Várja, még itt a bosszot el kell fogadnom az egészet. Szóval, hogyha meg vagy. Equipment. No, kattints el minden szart, az cső. Jó. Ready up, start. Faszom, de nekem most be kellett mennem a job site-ba. Elkezdtél egy kört? Hát azt írta, hogy menjek be a job site-ba. Jó van, nem baj. Várjál, megnyitottam úgy a Steam. Kicsi, nem nyitott meg. Hülye búzi. Ez a Steam, ez meg... Jó, legyen mondjuk bench és takarodunk a gecibe. Aha. Meg vagy? Várjál, kilépek és vissza akkor. Demonology. Jó a neve. Ja. Meg a hangja is. Para. Szólj, hogyha meg vagy. Tudod, hogy minek para a hangja? Na, A rendes fazmonak. annak igen. Amúgy majd kéne egy olyan videó is, hogy fazmozunk, de tényleg. Várj, akkor... Na, most fogad el. Csináld már végig a tutoriált. Várjál. Nem kell. De... Na, most már megint veltelek. Jó. Igen, jó. Ready up. Na, ready up. Start. Oh, Várjál. geci. Oh, Ja. geci. Jobb. Kettőször is beletérdeltem az asztalomba. Geci, mind a kettő lábammal. Egyszer. Easy vagy... Easy vagy hard vagy nightmare? Nightmare. Biztos? Biztos. Vagy custom? Nightmare. Nightmare. Fanway Drive. Melyik lakás legyen? Lilimlan, az a legnehezebb. Lincoln Street, az is egy nehéz. A legelső. A Lili Lana. Lana. Nem, amit legelsőnek mondtál. A Fanway Drive. Igen, igen. Az nehéz. Nem baj. Te akartad, de akkor start. Na, Azt a... Na jó, igen, ebbe a házba várjál. még... Anyád! Tényleg pont ugyanaz. Ez tényleg rendes kopi. Igen, ez olyan. Csak a igaziba... De itt van amúgy EMF mérő, Spirit Box, Geci. azokat vedd föl amúgy. Jaj, ez a ház, emlékszem. Jaj, Ezt várjál. meg kell keresni a lámpát. Nincs. Nincs internet. Vaj, ez Nightmare, ez bármikor rossz lehet. Valáska is már jelez a EMF mérő. Egyes. Jó van az, szard le. Menjél. Kinyílt a... Várjál. Itt... Anyád! Nyílnak a házak. Gecs. Valáska, izét kéne megkeresni. Mit? Világíts, nem találom. Várjál. Mit kell megkeresni? Hunt! Hunt! Jó így.
Én egy izé mellé bújtam, Baláska. Nagyon szar helyre. Fú, Én gec, is. tűnjön már el! Megevett. Meghaltam, Baláska. Az problém. Te is ide bújtál? Kurva! Akkor ezt már el is vesztettük a gecibe. Good night. Na, akkor Baláska, akkor visszakerülünk. De akkor visszakerülünk a easy-re. Igen. Szerintem menjünk easy-t, jó? Egyetértek. Leviathan volt. Ez Levi volt. Ez Milyen? tégla volt. Mi? Ez legyen, és akkor easy. Na, ready up és akkor mehetünk, ugye? Aha. Várja. Ugyanez a ház, ugyanez a ház. Ez a kettő kell. Nem, ez rossz ház. Ez a legjobb ház amúgy. Ez. Aha. Ebben volt az is. Amúgy. Mi? Nem kell még dots, nem kell még dots. Minek van flower pot? Blacklight. Jaj. Na, már van áram. Ja, itt közben nézni kéne a IMF mérőt. Baláska, nem jössz be? De jövök. Álljál először, kinyitom. Ide kell majd bújni, nézd, gyere. Ide kell majd bújni. Ide. Ketten is be lehet? Aha. Akkor jó. 17 fok az még nem hideg. Az még nem. Mindjárt mondom mi a hideg. A mínusz alatt, a 0-1 között és a mínusz alatt az a hideg. Na mondd, Balázs. Jó, itt semmi nem. Hűlt a levegő 16 fokra. Jó. Izét nem hoztad, ugye? Spirit boxot. Nem. Ja, azt nem hoztad. Akkor IMF nincs. Az IMF mérő az nincs. Jé. Igen. Várjál, akkor itt lekapcsolom a lámpát. És Spirit boxozok egyet, jó? Ne gyere be. Vagy gyere. Hogy lehet a izét kikapcsolni? Le, Nincsen freeze. Jó, akkor nincs Spirit box se. Jó, Leviathan, Vendigo, Kell. The Wisp, meg Umbra. Ezek vannak. Azért nem olyan, mint a fazmofóbia, de hasonlít. Igazad van. Hasonlít. Phasmophobia show. Az mondjuk Megvan a baj. Ghost Room, megvan a Ghost Room. Mi? Mi a baj? Hunt? Ezt még sose láttam. Insert the coin. Na mindegy. Jó, akkor ezt bezárjuk. Hol van? Itt a szekrényünk előtt. Tényleg? 0,5. 0,5. Jó, akkor ide lerakjuk Akkor ezt. van freeze. Bazd meg. Ne csukd be. Akkor van Jó, freeze. akkor nekünk kell. Van freezing. Jó, csak ezért is kéne hozni, Baláska. Mit? Még hozd már a könyvet odakintről. Biztos itt van? 100% Aha. van freeze. Van freeze. Várj, itt 100. akkor lekapcsolom már a lámpákat, hagyd legyen egy kis. Hogy lehet ezt vagy csak így le kell dobni? Aha, G-vel. Jó. Jó, tényleg itt lesz. Igen.
Jó. Ezt ide ledobjuk. Ezt is ledobjuk oda. Szerintem a szekrényben lesz. Jó, még a szekrényben nem lehet a szörny. Jó, gyere be, hagyj izéljek. Spirit. Aha. Válaszolt, nem válaszolt, Humming. Jó, akkor Spirit Box is van. Jó. Nem Hunt. Handprints az nincs. Jó, Spirit Box van, EMF, hát azt nem látok EMF-et. Várjál, kapcsolt ki a izét. Add ide ezt. Meg ezt kapcsolt ki. Mert EMF nem kell. Ne kapcsolj föl semmit, Ghost Orbot nézek. Nem, akkor mi kell? Le kell fotózni hát a Ghostnak a type-ját, ugye? Aha, objekt, akkor le kell fotózni, meg hogy milyen energikus a szellem. Szóval Ghost Orb nincsen. Elsorvadt a virág. Jaj, hát nekem akkor nincsen semmi. Balázska, elsorvadt a virág. Tehát a Freezing van, Spirit Box van, meg Wither Aha. van. Humming. Hummingol megint. Jó, EMF nincsen. De ezekkel... De hogyha Wither van, akkor nem lehet semmelyik. Freezing van, nem lehet semmelyik. Várjál, nézzük. Várjuk meg a első... Hallod, ragnál le azt a zöld izét. Azt a zöld világító gecit. Jó, van, itt Na, van meg a kell látnunk a szellemet. Jó, én addig izézek. Tényleg. Nála van... 0,6870 az jó. Az freeze-nek számít. Melyik az a 0, igen. A 0,50. 10 alatt az igen. Na, eddig akkor mik? Várj, akkor volt virágelsorvadás, volt Spirit Box. Volt Spirit Box, volt Freezing, Laser Projector, tehát Dots, azt nem láttam. De várjál. Kéne lenni egy izé. Még beszélek azért vele, hogy idegesítsen. Hate! Elkezdi utál, bazd meg. És röhögött. De geci, Heart. Várja, a heart az mit jelent? az hurt. Vagy heart, az szív. Hurt. Az nem tudom. Behint. Ez már nagyon ideges. Na, szóval... Don't turn around. Igen, ez nagyon ideges. Young. De Wither... Fiatal. Várja. Fiatal a szellem. Fiatal. Várja, megkérdezem, hogy Hovlong mikor halt meg. Ja. Várja, ezt felírom, hogy De várjál. Szóval... fiatal volt, amikor meghalt, és akkor do you want us to live? Ó, neked van izé? Meghalt. Na szóval, neked van szellem akkor, hogyha bepipálod a Spirit Boxot, Freezinget, meg a Aha, ujjjjjj! Az már baj! Withert. Itt van, ghostolt. Ghost van, ne menj ki. Várjál, jé. Hol Ghost, van a izé? új, az ötös IMF, várjál, akkor volt 5-ös IMF, volt Spirit Box. Csuk be az autót. Írta izére? Azt nézd már meg, hogy írta könyvre. Nem. Akkor De könyv azt van, tedd nem már le. volt. A könyvet? Aha, Az rendesen. ott van, De én csak ledobtam.
Az tökéletes. Jó, akkor Freezing Types volt, ez nem volt. Ghost Orb volt, nem. Volt, de Nem volt. nekem nincsenek szellemek. Volt. Nekem sincs. Tehát valamelyik az fix nincsen. De Várjunk, le kell fotózni. de várjál, hogyha freezing nincsen, akkor ez egy sziren, mert van spirit box, van IMF, azt mondtad, és Hallani, hogy van. és van vidör, és ez csak a szirén lesz. Ez mi? Várjál. Ja, meg rozsdás lettek a cuccok. Bújjál, geci. Bocsánat, hogy így beszéltem, de... Ne csukd be, le kell fotóznom. Na, menj innen, gyere hátra és googolj le. Gyere hátra és googolj le, mert nekem le kell fotóznom. Mutatná magát. Írt egy csávó már. Jó, nincs, akkor várjál. Az azt jelenti, hogy volt Ghost. Jó, már 2, az Energy, már felbasztuk az agyát. Volt During Hunt, azaz volt Ghost Hunt, még le kell fotóznunk, meg ki kell ugye találnunk, hogy melyik. Akkor csak a fotózás van. Siren. Szirén? Aha. Jó, én az... Mert hogyha... Aha. Tehát akkor nincsen freezing, mert akkor semmi nem lehet. Spirit box az van, IMF van, vidör van, akkor csak a szirén marad. Ghostwriting és laser projector az nincs. Anyád. Jó, akkor bújj, megint menj hátra, most hagyj fotózzam le. Jó, lefotóztam. Várjál, nézzük meg, jó fotóztam. Egy csillag, 2 csillag, fuck. Nem jó fotóztam, akkor még le kell egyszer úgy fotózom. El is kapjam. Már megint mindig úgy. De várj, a szarokat töröljük ki. Igen, csak egyet lehet, az baj. Nem baj, akkor megvárom a utolsó ghostot. Én bezárom a ajtót. Várj. Akkor én kimegyek, te meg várd meg. És akkor bújj el a szekrénybe, és csináld meg, de várj, én nyitva hagyom az ajtót. Azt amúgy is babassza, amikor izé van. Hunt. Tudom. Csak hogy hol... Itt van a nevem amúgy. A Barcai Madó 1, 2, 3. Jó, már nincs Hunt. Nincs Hunt. Kinyithatod. Beírjátok, majd megmutatom ezért. Jaj, nem finesselem a jobot. Nehogy fineseld, ember. Ezt hazavihetem? Nem. Lett róla kép? Nem bakker, mert csak ez nem olyan Hunt volt. Tehát ez csak Ghost Event. Aha. Jó. Postaládában van valami? Nincs. Várjál, még idegesítem az agyát a izé... Várjál. Ezt megnézem, hogy van egy lábnyom, vagy valami. Csak be, és kapcsoljuk le a lámpát. Kapcsoljad. Spirit Book. Laser projektor nem volt. De várjál. Kivettem véletlen a Spirit Bookot. Ezek ezt nem vedd már ki. Ez kell. A Spirit Box, ti hova dobta? Faszom. Ja, itt van nálam. Nem látok semmit be. Spirit Box azok, hogy basszunk fel az agyát. Felbasztam megint az agyát.
De amúgy, hogyha szellem, akkor hogy basszad fel az agyát? Azaz! Jó, nagyon kettő jó fotó. Az jó, nézd meg a fotókat. Azt a kurva. Ghost, várja, interaction, még egy interaction, burnt, Jövök ki. ghost, Ott van. withered flower. Jó. Várjunk meg egy valamikert. Trigger a hound using a cross object. Na ezt lefotózom a ChatGPT-nek. Adjad a kamerát. Papca bemegy. Várjál. Apuci bemegy, és ennyi. És megöli az összeset. Jelent. De Na a várjál. Most mondja, hogy mit jelent. identify the correct ghost type. Jaj, az a talált ki a ghost type-ot. A legelső, a objective van, az csak akkor fog kiderülni, amikor elmentünk. Na, akkor azt hagyjuk ezt a utolsót, én már kidobom. És akkor szirén, bekattoltad a szirént? Be. Jó, az én is megnézem, akkor zsa. Léci, legyen jó, bakker. Jó, jó lett. Ott van a... Megmondtam neked. Jó. Na, Én már akkor tudtam, hogy jó lett, amikor megkaptam a advancementet. Ne ijedj meg, felvettem médiumra. Én nem fosok be. Volt, hogy ma befostam a médiumtól is. Na, akkor redizés, akkor startolok. Redizte? Kuga. Ga, ja. Na, nézzük akkor, nekem ugyanúgy kell ez a kettő, meg kell a... Jó, médiumhoz kapcsolok kis parasoundot. Na, parasoundot. Ajjaj, ördögűzés, bakker Baláska. Ajzé. Igen, Kör van. igen. Baláska, Az kör van. Akkor várja, ami kör van, az a... És pont hoztam gyújtót. Halló, várja. A gyújtót az hozzád? Várja, a EMF mérőt bekapcsolom. Aha, itt lesz. Itt Várja, lesz, itt lesz. ide ledobom. Az EMF mérőt. Ide ledobom ezt is. Kapcsolok horror soundot. Jó. A virágokat, meg ilyesmit hozzá már. Még ide lerakom ezeket. Vagy akkor hozom én. Mi a fasz? Elkezdtél kurvára laggolni. Mint hogy a hangod. Az baj. Várja Baláska, még kellenek. Ez, és akkor... Lebírjuk, azért jó majd fotózni a kis köcsögöt. Na. Szólj, hogyha mehet a idézés. Kezdjük... Várj. Add ide a kamerát. Majd én fotózok. Jó. 1, 2, 3, 4. 3, 2, 1-es! Mennyire? Ott van a... Nézd meg a fotózásomat, 3-as. Mennyire? Gondolj le, mennyire? Igen, majdnem megharapott. Anyád, de mindent állok.
már nincs. Ja, de van még. Na, most nincs. Mi van? Nincs. Én azért... Kedvemé még azért meggyújtom még egyszer. Meg lehet? Aha. Akkor még idegesebb lesz, de... Tudod mit mond a papító? Kit? Érdekel. Mi a fasz? Másikat is meg kell gyűjteni még. Ennyi. Semmi nem történik. Akkor most nézzük meg, hogy hol vannak. Vagy hol lesz a... Hoztad a... Az kell. Nem Anyád. itt lesz. Ma megint van, azt hittem. Várjál. Aha, itt lesz középen, ez itt. Nem. Hoppa, fürdőszoba! A fürdőszoba, 3-as. Jó, most van 0. Nekem nincsen. Nem. Tehát fagyás sincsen. Meg még csak hideg se. A... Itt. Mennyire? Majd nézem. 3 fok. 3 fok. 3 fok itt bent. Aha, 2. Vagy ez lemegy 0-ra. Várjál. Igen. Megint ghost. Geci. Mi az? Leesett onnan valami, bazd meg. Felemelte az izét. Virágcserepet. -1. Akkor Jó. itt lesz. Itt lesz. Megmondtam. Hát meggyulladt a izé. Aha, várja. Most látom. Van Ghost Orb. Balázska. Jó. Vex, Gohul vagy Banshee. Várjál, mondom, hogy mik voltak eddig. A virág az nem sorvadt el, ezeket meg azért beviszem. Amúgy ez kurva jó ez a sound, amit raktam. Olyan, mint hogyha tényleg a játékban lenne. Már így kell megnézni a Ghost Orbokat. Ghost Orb nincs. Nincs Ghost Orb. De van Ghost Orb. Balázska. Jó, tudom, azt már bejelöltem. Meggyulladt a kereszt. Azt fotóz le. EMF nincs. Ja tényleg azt le kell fotózni. Anyád -1. Az nagyon burnt cross. Az jó. Várjál, akkor vigyázz, menjél ki. Lefotózom a Ghost Orbot. Várjál. Hát ezt nem látni. Na mindegy. Örök bele. Volt ez is. Girsted Object. Na várjál, mik vannak eddig megcsinálva? Hallod? Várjál. A type kell, mindent megcsináltunk, Balázska. Nézd meg! Már csak a type, hogy ki Aha. kell találnunk, mindent megcsináltunk, ember. Már csak jó kell tippelnünk. Várjunk meg még egy... Ez jó játék, ezt szeretem. Na, itt. Bazd meg, bújjál, gyere. Én meghaltam! A kurva anyádat! Good night. Meghaltál. Anyád, 70 robux a revive, biztos, hogy nem. Nem éri meg majd a kövikörbe. Na, még mindig Ghost van. Nem. Jó, bejövök ide. Akkor... Jó, most szörök bele. Na. Akkor minden volt. IMF Aha. 3. IMF 5-ösre felment, ahogy hallom. 3-as. Hármas? IMF 3-as, tehát IMF nincs. Még a Spirit Boxot nézd meg, mert azzal, Tényleg, az hogyha itt az van, kint. hogyha az van, akkor Gohul.
Gohul. Aha, hogyha az van. Gyorsan bejövök. Akkor beszélek egy kicsikét vele. Hol vagy? Ja, itt vagy. Ja nem, ez én vagyok. Mit írt ki? This item restores my hand. Bebaszta az ajtót. Írt, vagy na, mondott valamit? Na, hát várjál, mert még Ghost. Várjál. Túl hülye. Na, túl hülye ez a ghost. Jó, nem volt Spirit Box, nem volt. Jó, akkor Gohul. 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 Jó, akkor bejelölöm. Finish-áltam? Hát te nem bírod. Várjál, Gohul. Bazd meg. Jó, akkor legyen szerencse. Bum. Remélem jó lesz. Banshee volt. Banshee. Retkes kurva anyját. De hogy volt Banshee? De várjál már. Várj, hogy nézem, itt van Banshee. Tényleg! Akkor volt handprints, az a kéznyom. Bazd meg. Azt nem néztük. De megnéztem, de nem láttam az ablakokon. Most egy kicsit. Geci, lehet, hogy az ajtón volt. Mi lehet? Faszom. Én csak Vagy az lehet... ablakokat néztem, meg a gépet. Ja, várjál, még azért veszek cuccokat, ugye az, ami kell. Kell, ugye ez. Rohadt életbe. Amúgy Na, ready a posztál, és akkor mehetünk? Ha? aha. Jó, akkor startolom. Amúgy így, hogy hátra vagyok dőlve, így vagyok olyan hangos, mint ahogy te a mikrofonba beszélsz. Tehát te vagy úgy olyan hangos, mint én. Jó, nincs És így meg sokkal hangosabb vagyok. Ugye sárgáig felmegy. Na. Ide lerakom. Ezért. Bazd meg, még nem is kellene. Az a szar, a búk. Jó, a előző helye, ahol előzőnek volt, ott nem. Ja, nézem, hogy mi ez a hang, aztán rájöttem, hogy ez videó. Yeah. Kinyitottam a szekrényt addig. Várjál, mert jelez a EMF mérő. Shh. Anyád! Hunt? Hát, jaja. Huntot? Ez a kisebb hunt. A Ghost Event akkor? Úgy látszik. Ajtó előtt lesz. Itt van. Itt Már megint? sokkal hidegebb van, mint akárhol. Mennyi? Itt 15, többi helyen 20 fölött. 21-25. Akkor megint itt lesz. De fasza. Oh, na ez kell! Forni... Várjál. Bazd meg! Pussál a gecibe. Miért? Nem tudom, hogy mit ad. Fortinus Seller van. Vagy mi a gecim. Hoppá! Így geci elégett a kezembe.
Várjál. Akkor ez is elég. Hunt. Ó. Nem Hunt. Bazd meg, még Megint. mindig csak a horror sound, amit bekapcsoltam a kurva életbe. Retkes büdös anyját. 5-ös IMF. -2, -2, 5-ös IMF volt. -2 fok. Hol? Ott bent a szobában. És miért bújtál? Mert lehet Revenant. Revenant az meg sokkal gyorsabb, mint te. Várjál. -0,3. Ne ijeszgess már, bazd meg, beszartam. Hozom neked a spirit boxot. Az nekem kell a spirit. Neked hoztam. Hagyj beszéljek vele. És bugajóskámmal. Bugajóskámmal azt mondja. Várjál, ezt kapcsoljuk le itt a lámpát. Na azért. Másfél órája. Megy. Jó van, szarok bele. Én is. Dél van, azt a kurva. Hogy telik az idő? Na, akkor spiritezünk egy kicsit, hagyj basszuk fel az agyát. Nem. A fürdőben van, nem? Vagy ez a spirit box hangja, ez a csaphangú szar. Jó, nincs spirit box. Jó van. Akkor... kellene egy... Ghost event. Where are you? How old are you? Azt add már ide, ami a kezedben van. Te az izé. Itt van. No. Where are you? Az meg Balázska, nem most már. Bakker. How long ago? Balázska, megint megnyomom. Do you want us to leave? Are you far away? Where are you? Balázska, bazd meg. Fel akarom baszni a agyát. Na, ezt meg kell nézni. Anyád! Jaj. Megijedtem, bazd meg, Balázska. Geci. Tudod, hogy beszartam? Hallottam. Mama, nincsen spirit box. Anyás. Geci. Geci! Ez. Lehet Revenant, ami kurva gyors, Démon, ami kurva sokat hántol, Spectre, azt meg tudja a faszom. Lefotóztam. Oly, milyen fotók lettek, hagyd nézem. Anyádat, Ez jó fotó, ez jó. azt a kurva. Aha, de beszartam. Ez csak egy ghost event volt amúgy. Várjál, nézzük meg még mi kell. Aha, ghost event volt. Várjál, akkor kell nekünk mint ez. Hideg. Mi hideg? Várjál már, ezt hagyd nézzem, hogy elégtek-e. Mi, hol van itt hideg? Jó, 2-es feladat kész. Balázska, Na, Burnt Cross is volt, azaz elégett a kereszt. Igen, ott van a Burnt Crossunk. Akkor kell csak egy a... Mi ez?
Ez the ghost blowing out the candle. Akkor ezt El is kell fújni egy kifotózom. candle-t. El kell fújni egy gyertyát. Gyertyát. Geci! Akkor baj van. Mi nincsen nálunk gyertya. Ó. Na, várjunk, ezt meg kell nézni. Nem bírtam átfújni. Büdös fa... Geci! Mi az? Szólhattál volna, bazd meg! Köcsög! Ah, pöcs! Azt a kurva! Azt a kurva, Mi a geci. beszartál? Nem kicsit. Hú, geci. Azt a kurva élet. Betugom közül a szekrényt, amit szétbasztam. Anyád, már mindjárt széttűnik a szekrény. Annyiszor belebasztam Rachel-ből. Ahogy Rachel-tem. Várjál, ide bent volt egy gyertya, bazd meg. Itt lesz, itt lesz. Hol? Itt, Micsoda? Ghost. Na már mindegy, oda átpakoltunk, bazd meg. Na itt nem fog vallog. Geci! Jajke! 5-ös, 4-es, nem, csak 4-es volt. 2-es. 3-as, 4-es. 2-es. Menj már vissza, hagyj fotózzam le. Menj vissza. Fújj már oda be. Na. Hagyj fotózzam le. 3-as. Vége. Nem, nincs vége. Bújj vissza, geci. Na vége. Jó, akkor ez úgy néz ki, hogy a démon lesz, mert kicsit sok. Ja, a démon, gyere. Demon. Ó, Azt hittem, Akkor- hától bejelölöm. Igen, démon. Várjál. Ezt meg kell nézni, hogy démon-e, mert nehogy el. Kurva anyádat, bent ragadtam. Ez démon. Jó, várjál már, bent ragadtam, belástam. Finiseljem. Nem kell, várjál már, Hogy legyen béke ennek a Hogyha szar. finiselem, akkor kijössz te is. Igen, de várjál először. Hadd nézem meg, ami kell. Meg lövök róla egy fotót. Fotókat addig megnézem. Ez rohadt jó fotó lett! Mondjuk nem, de jó. Na, ezt meg kell néznem. Ghost. Kapcsoljuk a lámpát. Van Ghost, Burnt Cross, Interaction. Mindjárt jövök, egy másodperc. Jó, hallod? Na, Van kéz lenyomat, úgyhogy ez a... izé lesz. Addig én bejelölted legalább? be. Jó, akkor én elindítom. Jó, mindjárt jövök. Spectre. Én is. A kurva rohadjon meg. Redisztem. Visszajöttem amúgy. Itt vagyok. Jó van. Na. Spectre lett, bazd meg. Igen, geci. De hogy hogyan?
Büdös faszopók. Mondjuk kurva jó ez a játék. Fazmofóbiánál nem jobb, de azért egy Robloxos játéknak elmegy, akinek nincsen Steamje. Na, indítod már? Na, várjál. És megyünk meg egy ízit. Jó van. De ez most egy bolt. Igen. És Baláska, amúgy megszopattalak, ez nem easy. Akkor Öm... Nightmare. Igen. Hülye fasz! Na. Bazd meg, mi a faszért ezt hoztam, én ezt akarom. Videó kamera. Ha, játéket épp. Azon. Hunt! Kicsit hamar lettem. Hunt. Elbújtál amúgy. El. Éppen bujkálok. Én a kasszánál vagyok. Izé lesz, van olyan? Megdöglöttem, nem? Nem döglöttem meg. Baláska, hol vagy? Itt vagyok a Geci. kasszánál. Ó, nekem lámpa kéne, gyere velem. Lámpát Mi, hogy bújt? hoztam. Hol bújtál be? Nézd. Na?